Sziasztok, én Eszter vagyok, és éppen itt vagyunk Barcelonában, ezért úgy gondoltam, hogy készítek róla egy vlogot. Szóval akkor kezdjünk is bele? De szép kövek. Na jól van. Menjünk a repülőre. Na, megérkeztünk a szállásra, és nagyon fáradt vagyok, mert körülbelül olyan fél egy van, úgyhogy megyek. Menő. Elmegy a bumeráng. Éppen megyünk vásárolni. Na jó, bejöttünk a Disney boltba, és ez már a harmadik nap, és most megyünk múzeumokba. Hova is megyünk? Igen, és utána megyünk a tengerpartra. Menjünk! Gyerünk! Hogy ez mi? Azt nem tudom. Hogy idegesítő hangot ad ki, azt tudom. Megtaláltam a jövendőbeli férjedet. Ron. 66 éves. Nyami. Ha valaki esetleg kenyérre éhezne. Én hétfőnként. Fogad, hogy egy igazi seggfej. Szia, na, szia. Nagyon jó a hangulata a tengerpartnak. Húha, meg nem ránk szart egy madár. Egy egyszerű kis traditálitán küzdett homokvár, mint ahogy láthatjuk, hölgyeim és uraim. Nagyon megmutassam neki, hogy ezt hogy kell. Ki a szállás, és van egy iskola, azért ilyen hangos most lenne, és az én szobám így néz ki, és most ezen az ágyon aludtam, a tesómmal is külön szobánk volt. Fent pedig van egy ilyen tetőterasz, itt vannak ilyen székek, és arra meg van egy medence, de hát abban most nem fürödtünk. Érthetően. Ez már a negyedik és egyben sajnos az utolsó napunk itt Barcelonában. Itt vagyunk éppen a Güell Parkban. Rásúztam anyára a kabátomat, és egyelőre még nem vette észre, hogy nála van, úgyhogy... francba. Már itt vagyunk a repülőtéren, itt ülök egy bárban, mert csak itt tudtam tölteni a telefonomat, de mindjárt mennünk kell, mert mindjárt felszáll a gép. Szóval nem akarok elmenni. Na jó, megyek. Sziasztok, gyönyörű kövek!